Na, itt van a 5. pontunk, vagy a 5. halunkban. A másik! Menjünk a más botnak a másik oldalára. Oda kerüld át a botot. Szépen. Így. Ha már átmegy. Tehát arra figyelni, hogy a különböző dolgok, állj lejjebb, teljesen menj le így. Fogad föl a botvégét, ne aljad el föl. Így fogjad, így. Ilyen oda meg balra. Tekerd, és erőltető vissza. Ki fog menni a ízébe, tartani teljesen. Az, hogy pontra emeld fel a botot. Emeld fel a botot, azt kértem. Emeld fel a botot. De akkor tudod húzni. Húzzad. Húzd ki a ízéből. Tekerd. Jó sport, ezt a kis halakkal, jó? Tudom, menj hátrébb. Húzzad ki, nem akkor a kezed. Ez más szem. Na, itt lenne a kis pontyunk. Szép kis pontyot fogtunk. Ez ma már az 5. halunk. Jó haladunk.